I'm very happy to be here, and I thank all of you for being here, also distinguished speakers today. Nagyon örülök, hogy itt vannak velünk, és külön kiemelten köszöntöm az előadóinkat. Mr. Dünker, thank you so much for being here. Mr. Hooglander, thank you so much for being here. Mr. Lukács, thank you so much for being here. I hope I pronounced your name correctly. Yeah, sure. Dünker úrnak is köszönöm, hogy itt van velünk. Hooglander úrnak is köszönöm, hogy itt van velünk. És Lukács úrnak is köszönöm, hogy csatlakozott hozzánk. And thank you for being here, but otherwise this panel would not make much sense at all. És természetesen leginkább köszönöm önöknek, mert önök nélkül ennek a beszélgetésnek sok értelme. So there are three questions. I was asked to define three clear questions that I give to each of the speakers today in the order that they are sitting from me. Három kérdést fogok föltenni abban a sorrendben, ahogy ülnek. Tehát az első neki, aztán neki. And these are the three questions. How do our Christian values influence our work as local politicians? Igen. Tehát, hogy a keresztény értékek, az első kérdés Dünker úrhoz lesz, hogy a keresztény értékek a mindennapi életben hogyan befolyásolják a politikusi munkánkat. Can the EU be helpful in our local and regional political work? Do we see that EU values make a difference? Tud-e segíteni az EU a mindennapi munkánkban, helyi politikusként végzett mindennapi munkánkban? Működik-e az EU-nak a támogatása, segítsége? And then something we actually see happening right here. How can we better work together as Christians in local and regional politics across Europe? És hogy tudunk jobban együttműködni egész Európa területén, keresztény politikusokként, hogyan tudjuk egymással értékeinket és munkánkat összehangolni. So for that I first give the floor to Mr. Lukács. Thank you very much. I would just start out in English. And then I will switch back to Hungarian so that all the folks from our party and from our people can understand and see that I speak English. Okay? Mostly it's been a common remark that Hungarian politicians don't speak English, just only on a basic level. I mean, it's just a running joke. Don't take it seriously. Yeah, we were referring to some of them. They speak excellent German. Oh, I hope yes. So, actually, it's my honor to be here. And folks, you don't know me, and I want to introduce, and I will continue in Hungarian. That I'm the leader of our party in the parliament. So we have a parliamentary fraction, we call, but it's not called a fraction, it's a parliamentary group actually. It consists of 7 members of parliament, and I'm the leader of it. I've been a lawyer previously, and I've been in the parliament since 2014, so this is my 3rd term. And I've been climbing up the steps as it's supposed to be. So I have been in every situation and in every aspect of the work in the parliament. Currently, I'm rather working with the party and the administration of the party. So our parliamentary job consists of mostly asking the Prime Minister and putting several healthcare related and other issues, but I try to view myself as more of a how to get the party start up and how to get it to work to be more, I don't know, to have a better election result in the next election. So először is akkor köszönöm szépen a meghívást, és hogyha jól értem, ugye az első kérdést, igen. Nem számítottam egy pillanatra, tehát igen. Hogy akkor várjalak meg, és konzekutívan tolmácsoljalak, vagy sugdossak a well, that would be a great question to be consecutively speaking, or try. I will do that. That I will put my remarks and my statements, and you will translate it to them. Okay? I think that would make more sense. So we consider the gentleman as a company of 3 that speak English, and so once I finished, you translate it in English. I think it's more easier for you as well. Szóval az a... Oh, that's all right. Okay, I'll give you a hard job then.
Szóval miként befolyásolják a keresztény értékek, akár a helyi politikusok, de szerintem itt nem csak helyi politikusként, hanem mint országos politikus is azért megnyilvánulnék. Én azért erre abból a szempontból mondanék javaslatot, hogy kevesen tudják, hogy én azért önkormányzati képviselő is voltam 2010 és 2014 között. So the question was about Christian values and how they influence our daily work as a local politician, but I can also offer some insight as a national politician because I've been working as a national politician, although I do have a certain experience with municipality work because I started out as such. Szóval, ahogy én láttam Karcagon önkormányzati képviselőként, ami a tapasztalatom volt, hogy az a fajta keresztényi értékrend, amelyet nálunk ugye az egyházak sajátos történelmi fejlődésükből betöltenek a helyi társadalomban, és ezt úgy tekintjük, mint civil társadalomban, az egy komplementer, egy nagyon erős kiegészítő azok mellett, az önkormányzati lehetőségek mellett, felhatalmazások mellett, intézményfenntartók például, amelyek szerintem inkább javíthatják, ha jól vannak kezelve és jól vannak összerakva a helyi eredményeket, javíthatják a helyi egészségügyet, oktatásiat és a szociális szférát. I started as a councilman in the town of Karcag, which is a medium-sized town in Hungary. And what I noticed about the Christian values and how they are represented or applied in local politics is that basically, due to their historical role, churches, Hungarian churches, had an important part as a complementary aspect to the management of the municipality in terms of educational issues and other local issues. There were certain tasks that could be allocated to the churches. And especially in terms of like institution management and education. És ugye én református felekezethez tartozom, és református képviselőként a saját református egyházunkat kellett, és ez egy fura dolog volt, győzködni abban, hogy még 2010 és 2014 között, amikor azért átalakulóban volt az ellátórendszer egészségügyben, oktatásban, hogy igenis vállaljanak nagyobb szerepet abban, hogy az önkormányzatnak az oktatás terén, szociális ellátásban az eredményeit javítsák, mert a tudás, a lehetőség és a pénz az már akkor megvolt számukra. És ebben természetesen egy fordulat állt be, ugyanis a központilag szervezett oktatás, illetve egészségügyben egyre több minden került át az egyházakhoz. Tehát nem az én szavamat meghalva vállaltak aztán nagyobb szerepet, hanem így alakult az élet. De hogy egy helyi képviselőnek ez volt a feladata, hogy igyekezzen ráhatni a saját közösségére, nagyobb szerepet vállaljon. I'm a member of the Protestant Church, the Reformed Church, and as a Protestant I was in an interesting situation and I had to convince the local church, the church locally, to take a more active role, and it felt a little strange at first or at times, especially in the periods between 2010 and 14, fortunately there was a change because the church already had the expertise and the structure to maintain these institutions or contribute to the maintenance of these institutions, and I had to convince them to do so. But fortunately, regardless of my efforts or not, but there was a change in the attitude, and also there was a change in terms of funding. That the churches had more funds later on to be able to maintain institutions, manage institutions, and so on. So not as a result of my efforts, or not only the result of my efforts, but they became more active in this regard. És hogy a keresztény értékekből talán a legfontosabb, ami egy helyi képviselőt befolyásolhat, az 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 átláthatóság vagy elszámoltathatóságnak az ideája, ami szerintem az egyház által követendő lehet, és ami az önkormányzatok számára is követendő lehet. Tehát, hogy szerintem egy keresztény képviselő, vagy bármilyen képviselő a keresztény etikának azokat az elveit felhasználva, ami az elszámolhatóság, átláthatóság
épül. Szerintem ezt az utóbbi időben azért erősen hangsúlyoznia kell. Rossz tendenciákat láttunk, nem az egyház részről, de az állami fenntartók, illetve akár önkormányzatok részéről. Ha ezt sikerül hangsúlyosabbá tenni, akkor szerintem ezek a képviselők hozzáadott értéket jelentenek a helyi képviselőtestületekben. The most important aspects of the Christian values that can be applied to politics at local and national level as well is transparency and accountability. These are the two most important aspects that I had to emphasize, and we all have to emphasize. And this applies to the churches as well as the municipalities. Christian ethics should regulate or determine our behaviors and attitudes and performances. Unfortunately, there are some bad tendencies that we've seen, not in the churches, but in terms of the national governments and local governments in certain areas, in terms of not applying the transparency and accountability principles to their full potential. És egy utolsó gondolat, ez Magyarország mostani gazdasági helyzetéből és kormányzásával összefüggően nagyon fontos lesz, az, hogy azoknak, akik a teremtett világban hisznek, azok hisznek abban, hogy a természeti értékeinket, és ezáltal a földünk termőképességét, az emberek egészségét, a jólétét azt védeni kell. Elsődleges fontosságú, hogy azok ellen, a beruházások ellen szót emeljünk és közösséget szervezünk, amelyek mérgezik, vagy szennyezik, vagy egyáltalán élhetetlenné teszik a környezetünket, mert a legnagyobb értékünk, kincsünk az emberi egészség mellett az minket körbevevő eként teremtett környezet. When it comes to economic issues, the most important aspect, in my opinion, is all of us who believe in a created world, a created universe, and God's creation, we have a certain responsibility for the health of the people, the health of the soil that we live on, and the environment. So the environment protection from poisoning, from all kinds of contamination and pollution that we experience is a key aspect of our work and a key Christian value as well. Ezt csak azért fűztem hozzá, mert Magyarországon sajnos az a divat lett, hogy minden, hát mondjuk úgy, hogy védendő helyre valójában akkumulátorgyárakat vagy szennyezőüzemeket telepítenek a pénz oltárán áldozva. And the reason why I mentioned these values or these aspects is because what we see now is that sacrificing at the altar of money, they bring in battery factories and all kinds of other production facilities that pollute the environment and poison our lives. Okay. Maybe you can already go to the other two questions, or do we each one question first? One question. Oh, that's all right. We can also do that. Shall I? Yes, tehát akkor úgy fogjuk csinálni, hogy most nem megyünk tovább a többi kérdésre egyből, hanem mindenki az első kérdésre reagál. Yes, thank you for this question. The SGP, as I mentioned, was founded in 1918, so we got some 107 years to think about this question. Amint említettem az előadásomban, az SGP-t 1918-ban alapították, úgyhogy 107 évünk volt arra, hogy ezen a kérdésen gondolkozzunk. Did you find an answer? Meg lett a válasz. We're still struggling. There's not an easy answer. But of course, you have to go to the basis, and our foundation is God's words and the Ten Commandments. And from there, we are thinking, how can we give our lives shape? And when we think about the Christian values in the local community, it's, well, in the first place, I think about how the politicians act. When we think about integrity, also consistency of their views. It is much appreciated that the SGP has a constant view on things, so everyone knows what the SGP will be thinking about issues.
And on this subject, all right. Tehát ugye a legfőbb keresztény értékek, amik a mindennapi életben befolyásolhatják a politikusi munkánkat, ugye a 10 parancsolat betartásán alapul legelső körben is, illetve Isten igéjén, de hogyan jelenik ez meg? Hát leginkább a cselekedetekben. Tehát azt abból lehet megítélni, hogy egy politikus mennyire követi ezeket az elveket, hogy mit tesz, hogyan cselekszik. Az SGP, tehát a tisztesség és a következetesség a két legfontosabb rendezőelv, és ezt azért említem így meg, mert az SGP-ről hol nem mindenki tudja, hogy egy témában milyen álláspontot fog képviselni. Nincs meglepetés, tudják, hogy milyen értékrendet vallunk, és ha felmerül egy téma, tudják, hogy nekünk arról mi lesz a vélemény. Where at national level are issues about lives and death, about abortion and euthanasia. That's not on the local level, but there still are issues we have to view, like family values, like which the environment you mentioned already. I agree that transparency and accountability is very important as well. So at local level, there are many things you can show that you are a Christian, that you see that you want to give God the honor, and see how it can be integrated in the governments or in the local regulations. Tehát az álláspontunk, illetve a véleményünk országos kérdésekben, van ilyen országos kérdés. Nyilván a halál és az élet kérdésköre, amiben nagyon következetes álláspontot képviselünk, leginkább abortusz, eutanázia, ez a két téma. Emellett ugye a családi értékek, tehát a család, mint a társadalom alapja, és amit már említett a de Jong úr, hogy következetesség és átláthatóság, valóban ezt is lehet alkalmazni, sőt kell is alkalmazni a helyi szintű politikai munkánkban, és amit pedig a keresztény értékek demonstratív megjelenítését illeti, megadjuk a tiszteletet a Isten igéjének, és ezt képviseljük a mindennapi életben is. Okay, so yeah, Christian values. For me, as a member for the family party, the family are the basic of all community. Hát akkor én is válaszolok erre a kérdésre, hogy keresztény értékeket hogyan képviseljük. Nekünk a nevünk is az, hogy családpárt. Tehát mi erre helyezzük az elsődleges hangsúlyt, hogy a család a társadalom legfontosabb egysége. So, what can we do on a local level? If I start as a council member, so I saw that we have that's a practical example now. That I saw we have 500, less of 500 places for the kindergarten. Tehát mit jelent ez a gyakorlatban? Hogy jelenik meg egy olyan városban, mint a miénk gyakorlatban? Én, mint tanácstag, döntési helyzetbe kerültem, szavazati szintű döntési helyzetbe kerültem. Ugye kevesebb, mint 500 férőhely volt az óvodában. So what can we do? On the Christian way, it was so that I have to make proposals, and I have built a political community to build kindergartens. Mit tud ilyenkor gyakorlatban tenni az ember, mint keresztény? Létrehoztam egy ilyen kis közösséget a városon belül, akiknek a fő célja az volt, hogy építsünk óvodát, hogy bővítsük a férőhelyeket. So, and that is what we can do as a local Christian politician, that we can influence more politicians and, yes, of course, support the families. Tehát ez egy konkrét gyakorlati példa arra, hogy mit tud egy keresztény politikus tenni, létrehoz egy összefogást helyi szinten, bővítsük az óvodai férőhelyek számát. Okay, that's for the first question. Ez volt az első válaszom az első kérdés. Thank you. So I would just repeat the second question, so for you to remember. So because we're talking about the principles of European regionalism, so this is about EU values. Most megismétlem a második kérdést, hogy ne kelljen az emlékeinkből előásni. Tehát ugye mivel az európai regionalizmusnak az alapelveiről szól ez a konferencia, akkor vegyük át újra egy kicsit, vagy ismételjük meg ezt az EU értékeket.
So can the EU be helpful in our local and regional political work? Do we see that EU values make a difference? És tud-e segíteni, tehát tudna-e segíteni az EU a saját mindennapi munkánkban, és tényleg a különbséget jelenti-e? A kérdés az, hogy látják-e az emberek, hogy tud-e segíteni. And the question is, can people see how it helps? Én látom, egy általánosan tájékozott ember látja, azonban az Európai Unióval, például Magyarországon az általános közvélemény eljutott oda, hogy az értékek közül inkább azokat hajlamos észrevenni, amelyek destruktívak, leépítő jellegűek vagy negatívak az ő életében. És ezen változtatni kell. So the short answer to the question is, yes, some people see it who are more informed. The informed people see the values, how European Union helps us in the local level as well. But that's a certain group of the society. But as far as the general public is concerned, the situation is slightly different, or quite different, because recently we have seen a dominance of negative issues, the negative impacts in the news or in the public discourse. Szóval a közös felelősségünk az, hogy mi, akik jobban informáltak ebben, hogy az embereknek időről időre elmondjuk, hogy az Európai Unió alapja és az európai közösségnek az alapja azok olyan értékek, amelyek valójában keresztény értékek voltak, az egyenlőség, az egymással való szolidaritás és azoknak a segítése, akik kevésbé vannak jó helyzetben, hogy egy egységesebb és erősebb Európát lehessen létrehozni. Ezek egyébként keresztény elveken alapulnak, de ezt az emberek elfelejtették, és mindig helyettesítették pénzügyi érdekekkel, illetve pénzügyi vezérlőelvekkel. I believe that our responsibility, I'm referring to the people who are more informed about the EU, is common. We have a common responsibility, a joint responsibility to express and explain to the general public how the EU helps us, and also what are the fundamental principles of the EU which derive from Christianity, like equality, solidarity, and mutual help. These are Christian values, but sometimes people tend to forget that they are originally Christian values, and somehow they tend to substitute Christian values with principles of money, like economic aspects, and believe that that's the guideline. So thank you. The question was, do we see that EU value make a difference? It depends on what you see as EU values, indeed. But I think, in principle, what I said, subsidiarity should do it at the lowest level as possible. I thought about a real concrete example. That's the protected designation of origin. Maybe you have it as well. And that is, in my view, is helpful, because it means that some products which are made in a region, it is protected, and it can be copied in other member states or other regions. Maybe Tokai is an example. Yes. And of course, in my case, the Gouda cheese. Gouda cheese is indeed as well. And I think that's helpful. And also it's allowed, I think, because of the internal market. And then you have to put such things. So that can be helpful as an example. Ugye, hogy az EU értékek hogyan segítik a mindennapi életünket, először fel kell tenni azt, hogy melyik EU értékre gondolunk, mert több is van ezekből. Elvben az én véleményem szerint a szubszidiaritás elvének a helyes betartása a legnagyobb segítség a mindennapi életünkben. Tehát, hogy a döntések ott szülessenek, ahol kell, nem kell fölvinni a döntési szinteket, hanem muszáj. És ha gyakorlati, meg reagálnék még a gyakorlati példára, amit kérdeztek, hogy
hogy szerintem az egyik ilyen gyakorlati jó példa a védett eredetű termékeknek az elfogadtatása az EU-ban, tehát hogy ilyen például a tokai bor, illetve ha hazabeszéljek, a gouda sajt, mert ezek is védett eredetű terméknek vannak nyilvánítva az EU-ban, és ez egy olyan fontos, közös piaci szabályozás, ami elősegíti a helyi termelést. És a mákolidám. Yeah, thank you. From my point of view, the EU can support local, regional politic work through founding, policies and collaboration. Szerintem az EU értékek legjobb hasznosítása az, hogyha együttműködünk és közös politikákat dolgozunk ki egy bizonyos értékrendből kiindulva. Yeah. For a Christian and social economic development, making really the difference in the local level, but sometimes it is not really viewable. We can't see the EU here. Yeah? Tehát a keresztény értékek és a szociális szempontok összeegyeztethetőek, és lehet olyan politikai döntéseket hozni, amelyik kiegyensúlyozza ezt a két szempontot, vagy összehangolja, de ez nem mindig látszik. Tehát az emberek nem mindig látják. Okay. Yeah, thank you. So to the final question, how can we better work together as Christians in local and regional politics? A harmadik kérdés viszonylag egyszerű, a jobb együttműködés kérdése. Mit tegyünk azért, hogy jobb legyen köztünk az együttműködés Európa szerte, köztünk, mint keresztény, értékrendű politikusok között? Tudja, viccelődni lehetne, vagy viccesen megfogalmazni, akkor szervezzünk még több ilyet, és támogassák még jobban azokat az alapítványokat, akik ilyen rendezvényt tudnak szervezni. If I may start with a joke, maybe we can organize more conferences like this, and we would love you to support this more. more of the conference and other cooperation. See, this is how Hungarians are, always asking for money. I mean, If you had kept your MP, you would have more money. oh, okay. Well, I think it was up to a vote, and we quite visibly failed. But yes. Ha megmaradt volna a helyetek az Európai Parlamentben, I know. Hát igen, Portugálban nem jártunk sikerre. Látványosan nem jártunk sikerre. So going back to the topic, visszatérve az eredetihez, azt azért bizonyosan látjuk, hogy az elmúlt évtizedek nem kedveztek a keresztény vagy világnézeti szempontból való ugye, együttműködésnek és hálózatépítésnek, de úgy tűnik, hogy ebben azért az elmúlt időben van egy reneszánsza, és kezd egy felévelő időszak lenni. Now joking aside and going back to your point, the recent period was not very instrumental in terms of Christian cooperation and representing the Christian values, but I think we can now return to a more efficient cooperation. Igen, tehát hogy nem maradtál elég. He did well. He said he just missed out on some point, but I will continue and that will make sense. A mai felgyorsult világból talán az egyedüli hátralépés az valójában ez, hogy a kereszténység és a keresztény értékek felé lépnek vissza, és keresnek szövetségest maguknak az emberek, miután túljutottak az elmúlt 20-30 év felgyorsult világán, és az európai szintű együttműködésekben is azt jelzi, hogy ilyen irányba fog valószínűleg elmozdulni az együttműködésnek a szintje. We live in an accelerated world, and many citizens want to take a step back, slow down, and look for cooperation opportunities, look for like-minded people to discuss issues with. And I hope that after these 20-30 years of accelerated world, chaotic accelerated world, we have a much better period of for networking, for finding allies and cooperating. És hogy ezt meg lehessen valósítani, nem helyi vagy regionális megoldást tudok mondani. A parlamentben van nemzetközi kapcsolattartás, ami parlamenti baráti tagozatokat jelent, ezek friendship groupoknak hívják. Ezeknek
egymás közötti ország közötti dimenziója létezik. De például nincs olyan dimenziója, amely a más értékekkel, például keresztény értékekkel kapcsolatos, tehát nincs keresztény baráti tagozat, holott erre is valószínűleg igény lenne, és szükség is lenne, hogy azokkal a képviselőkkel, akik más keresztény képviselők különböző országokban, ne csak így, hanem intézményesítetten parlamenti szinten is lehessen, vagy egyébként regionális szinten a megyei közgyűlések, vagy bármilyen más szinten kapcsolatot tartani. Ez egy hiányzó lába az együttműködéseknek. It's not closely related to the local governments, but in the international aspect, there are already parliamentary friendship groups, you know, with representing one country and another country, but this doesn't have a Christian aspect at all. So it's like two national parliaments have friendship groups between each other, but they are not value-based necessarily, and this could be a window of opportunity for us in the future to cooperate on a value-based way, meaning that Christian groups or like-minded Christian conservative groups could institutionalize their relationships somehow. I mean, for example, county councils. There's no cooperation on county council levels, but there could be a window of opportunity there, like two regions or two counties in different countries of their representatives who are Christian could meet and have an institutionalized networking system. Csak egyetlen egy adalékként. A megtiszteltetésben volt részem, hogy az Egyesült Államokban a nemzetközi ima reggelin részt vettem, és ott az egyik talán legértékesebb része túl azon, hogy közösen egy közösségként mindenki, aki Jézus alatt gyülekezett, tudtunk imádkozni, mégis az egyik legértékesebb része az volt, hogy azokkal a képviselőkkel, akik vagy államfők voltak, vagy parlamenti képviselők, keresztény képviselőkkel tudtunk egy külön rendezvényen találkozni, ami nem egy nagy társaságnak a találkozója, hanem 100-120 főnek a viszonylag szűk találkozója volt, annak volt még egy plusz hozzáadott értéke. And let me just add or expand on this a little bit. Recently I had the honor to participate in the USA in a so-called prayer breakfast, which was attended by important politicians or formerly important politicians, members of the parliament or members of the legislation, I should rather say, former presidents, former heads of state, and it was a relatively intimate meeting of only 100-120 people, and in this relatively intimate surroundings we could discuss ideas as to how we can represent our values in our everyday work. Maybe I'll give you first for... Yeah, there is some really good ideas. So, from my point of view, I think we have to mobilize more local people, local, national people, that has a focus on collaboration on Christian values. And that is not only the local, just all the national, like we do here. Yeah, that we have to mobilize more people that have Christian values, and yeah, we have find and support these people. Jó ötletet hallottunk, és ehhez kapcsolódóan én azzal egészítem ki, hogy igen, helyi szinten, helyi szintű résztvevők közötti együttműködés is jó lenne, de nem országos, nemzeti szinten is nagyon fontos, és meg kell találnunk azokat az embereket, akikkel együtt tudunk működni, és létrehozni ezek fórumait. At the end, I agree. You make a joke, but I think it is true that within Europe, the ECPM and Sallux could play an important role to have meetings with each other and to strengthen each other and see what we can share, and also have prayer breakfasts or meetings or within the European Parliament in the first place. Ugye kicsit vicceltél az elején, de igaz, amit mondtál, mert ez egy fontos szempont, és azt gondolom, hogy amit felvetettél,
és azt gondolom, hogy az ECPM-nek, illetve a Salluxnak fontos szerepe lehet ezeknek a megszervezésében. Például akár egy ilyen rendezvény is, mint az ima reggel. In the Netherlands, I'm a member of the board of SGP International, and that's also outside the European Union, where we look for Christians in other countries like Turkey, Armenia, Georgia, Egypt, around Europe, where there are Christians and where we can bring democratic values, but also Christian values, and share with them, and see how we can support them. Egyébként azért is vág nekem témába ez a fölvetés, mert az SGP-nél a Nemzetközi Ügyekért Felelős Bizottság tagja vagyok, és a tevékenységünk nem csak az EU-n belüli kapcsolatteremtésre és kapcsolatkeresésre szorítkozik, hanem EU-n kívüli országokban is keressük a kapcsolat lehetőségét keresztény szervezetekkel. Mondhatok néhány példát: Törökország, Örményország, Georgia, nem Grúzia, Georgia, és Egyiptom, ahol már aktívan keressük a demokratikus és a keresztény értékek mentén való együttműködés lehetőségét. For instance, I was last November in Turkey, and I met several ministers, and it was for them very helpful that there are also Christians in the Netherlands and have contacts with them, and so we can help each other, and which we do outside of Europe, we can also do inside Europe. So I fully agree with this point of view. Before I translate, may I have a question? When you say we met ministers, like cabinet ministers or ministers of the church? Yes, references. Okay, because Reverence. Yeah. In English it has. I am aware. Yeah, that's reverend. You're right. Yeah. Tehát például novemberben Törökországban jártam, ahol tehát a protestáns szervezetekben lelkészekkel találkoztam, akikkel az együttműködés lehetőségeiről beszélgettünk. So, just a little side note here. You were thinking like Christians in Egypt, right? Egy kis megjegyzés. Keresztények Egyiptomban, hogy? How many Christians you think are in Egypt? Mit gondolnak, mennyi keresztény él Egyiptomban? I'm asking to you. Oh, engem. You're asking me? Well, I estimate it to be 2.5 million. 10 million. Oh my God. Okay. Engem vallatott, hogy mit gondolok, hány keresztény van Egyiptomban. Én 2,5 millióra becsültem. That's more. How many people are living in Hungary? 10 million, a little less than 10. So, there you are. Igen. Tehát ha így hasonlítjuk össze, hogy Magyarország összlakossága kicsit kevesebb, mint 10 millió, ott meg csak keresztényből van 10 millió Egyiptomban, akkor mindjárt más perspektíva. I experience it a lot that people think that Christianity in the Middle East is completely dead. And then I turn up with these 10 million here, 1 million there, and then I was like, oh, that's a bit more than we thought. Ugye sokszor szembesülök azokkal a nézetekkel, hogy van, aki itt Európában nem gondolják, hogy lehet, hogy a kereszténység az halott a Közel-Keleten, vagy ott Észak-Afrikában nincs semmilyen jelentősége. Egyáltalán nem így van. Ilyenkor szoktam ezeket a számokat felhozni. So, if I summarize a bit what has been said, just three things very much come to the foreground. And if I go from the last question to the first question, so the third question, how can we work together? It's really about cooperation. It's really about coming together and really about meeting each other. And indeed, Sallux and ECPM have a big role to play there. And obviously we've been doing that for years. We continue to do so. But I also say we can only do so if our member organizations, our member parties are really active in that process. Because we cannot just direct that from the European level to the national, local level, subsidiarity.
Kicsit összefoglalva ami az eddig elhangzottakat, és most a harmadik kérdésre fogok, tehát visszafelé haladok, a harmadik kérdésre fogok egy összefoglalást adni először. Ugye említettük az együttműködés lehetőségeit a különböző országokban az azonos értékrendű csoportok között, hogy találkozzunk, beszélgessünk, ez már minden esetre jó. Ebben a Salluxnak és az ECPM-nek fontos szerepe lehet. Eddig is csináltuk, és ezután is fogjuk, tehát folytatjuk ezt a dolgot, de ez azt is jelenti, vagy azt az elvárást is támasztja a tagszervezeteink felé, hogy nekik is aktívan részt kell venniük ebben a munkában, hiszen nem várható el tőlünk, hogy az EU szintről az országos vagy a nemzeti szintre mi magunk vigyük el a dolgokat, együttműködésre is szükség van. Itt is érvényesül a szubszidiaritás elve. And then actually this very much connects to the second question on EU values in the local level. And when I'm listening to your answers collectively, it's really about community, right? So we go from cooperation to community. It's really about how these values, as we see them, Christian values, really translate into support for community and family at the local level. And then you brought in the interesting aspect of the role of the churches here. Well, we have a big debate on that actually in the Netherlands right now, in Amsterdam, for example, on the role of the churches at the local level. So it's very interesting, actually encouraging that in Hungary the role is bigger, and in the Netherlands they are almost pushed out. So there you go. And then you can see how helpful it is to compare. And what we can really see is the value of community there. Ugye a második kérdésre áttérve, ami a lényegében arra vonatkozott, hogy az EU értékeket hogyan lehet a helyi politikában, gyakorlatban alkalmazni, megvalósítani. Ugye azt tapasztaltam minden válaszból, hogy leginkább az együttműködés elvét a közösség formálás és a közösség felé való hatás mutatja meg. Tehát a keresztény értékeket leginkább úgy tudjuk a helyi politikában megvalósítani, hogy a közösségek, ugye említettük a családot, mint a legkisebb egységet, ezeknek a támogatását végezzük el helyi szinten. És nagyon érdekes volt számomra ez a kis összehasonlítás az egyházak szerepéről. Laci említette az elején, hogy Magyarországon egy kicsit nagyobb szerepe lett az egyházaknak az évtizedek alatt. Hollandiában érdekes módon ezzel ellentétes folyamat zajlik. Nagy társadalmi vita van arról, hogy az egyházaknak milyen szerepet kell vagy szabad vállalni az intézményműködtetésben például, vagy a közéletben. Hollandiában például az intézményműködtetésből igyekeznek kiszorítani az egyházakat. Tehát Magyarországon ez egy emelkedő tendencia, Hollandiában pedig egy lefelé ható tendencia. So there you can see, not everything is better in the Netherlands. Tehát ebből is láthatják, hogy azért nem minden jobb Hollandiában, nem arra, hogy minden jobb ott. The food is here also very good, by the way. És egyébként az étel az itt nagyon jó. So, and then we really already are at the point of how do our Christian values influence our work as local politicians. And I would want to focus back on integrity, environment, family, what we're talking about. If we go to the core of that, we're talking about human dignity. Amikor a keresztény értékekről beszélünk a helyi politikában, három fontos tényező mindig megemlítésre kerül. Az egyik a tisztesség, a másik a környezet védelme, a harmadik a családok védelme. És ezeket fontos kihangsúlyozni. So ultimately what we are standing for is the preservation and the continuation, also the promotion and the expansion, if possible, of human dignity. És ennek a legjobb módja az emberi méltóság. Tehát ennek a közös nevezője az emberi méltóság kihangsúlyozása. Úgy tudjuk ezeket az értékeket egyre bővebben, egyre nagyobb vagy állampolgári csoportok számára közvetíthetővé tenni, hogyha az emberi méltóságot emeljük ki. And that is also the core value of the EU.
It's the first article of the Charter of Fundamental Rights of the European Union. It's the preservation, defense and continuation of human dignity. Ami egyébként egybeesik az Európai Unió legfőbb alapelvével, egyik legfőbb alapelvével, hiszen az első alapelvek között van külön kiemelve, hogy az EU tiszteli az emberi méltóságot, és fontos szerepet szán neki. And the beautiful thing of it is that we understand that this is coming from Christ himself, who came, God becoming man. So it means that this is the ultimate evidence of human dignity. At the same time, we can explain this to even the most hard-headed atheist. És ebben a koncepcióban az emberi méltóság elvében az a legszebb, hogy mi ugyan tudjuk, hogy ez Krisztustól eredeztethető, ez az elv, azzal, hogy Istenből emberré vált, és a legnagyobb méltóságot adta az emberi létnek, amit lehet adni, de emellett még a legkeményfejűbb ateista számára is az emberi méltóság igenis jelent valamit. Az egy olyan koncepció, amit föl tud dolgozni. Because it's also a real European value that actually we already agree on. And we can make it very concrete at the local level. És ennek köszönhetően ez egy olyan közös alapelv, amiben mindenkivel egyet lehet érteni, és konkrét együttműködést, konkrét továbbfejlesztést lehet belőle indítani. And to finalize again with these battery factories. És most az akkumulátorgyárakról már azért ez elhangzott, és erről akarok mondani. Ultimately, that is about, human dignity, which is violated in this way. Environment is violated. Families, communities are violated. So if we can really restore human dignity at the local level, at the national level, it will have serious impact, real practical impact on our communities. És az akkumulátorgyárak telepítése egy olyan téma, ahol megint csak a mély elemzésben az emberi méltóságot találjuk. Tehát azt értem ez alatt, hogy a környezetet számára, a közösség számára káros folyamatokat el kell utasítani az emberi méltóság platformján állva, és hogyha ez sikerül a társadalomban is megjeleníteni, akkor könnyebb lesz az együttműködést megszervezni mind a helyi, mind az országos szinten, mert van egy közös alapelv, az emberi méltóság, amiben mindenki egyetért.